Sziasztok srácok! Most meg fogjuk nézni, hogy eredetileg mozog-e ez a cuki pofa. Na, ugyanis már láttam pár videót, amiben az volt, hogy fú, ez hajnali 3-kor megmozdul, az nem, hogy a Sandy Make-up-ban is, hogy így rakta, és hogy így rakta, de így találtam meg másnap reggel. Komolyan én megjöttem, és mondom, meg kell csinálnom. És lesznek helyszínek, illetve vagy hát meg kell őt nézni majd, és hát egy napot fogunk várni, meg pár órát, és lerakjuk, majd ti döntitek el, írjátok meg majd kommentbe, hogy a második videómban majd mi legyen, hogy melyik helyszín legyen az, ahol megnézem, hogy mozog-e ez a ijesztő nyuszi. Szóval, már esett is az első, szóval nem egyből azon fogom kezdeni, hanem inkább a másik videómban, de ti is eldönthetitek, hogy a másik videómban mi legyen. Na, igen, és hát kiderült, hogy ez a régebbi most, mivel eltűnt, és valaki megtalálta, odaadta nekem, én meg cserébe odaadtam, amit tegnap előtt kaptam. Szóval ez a régebbi, amit imádok. Na jó. És hát vannak, na és most majd meg fogunk nézni közben egy filmet is. Igen, és van egy párnám, amit majd így megölelek, meg lesz itt a karom, és hogy ne szarjak be. Mert most a Labubu eredeti filmét meg fogjuk nézni, ami elég durva lesz, mert már így is durva ez a élőlény. Na viszont, de az a jó, hogy nem tudom, de iratkozzatok fel egy olyan nevű kislány, akinek az a neve, hogy Izabella, az volt a csatornája neve, de most már rengeteg jó videói is vannak, és hát igen, ő is beszélgettünk egymáson Snapchaten, mert mi jó barátok vagyunk, mivel videósok vagyunk, és ezt beszéltük meg ugye, hogy melyik legyen a szülinapunkon, hogy például Labubu vagy Sunny Angel, ami a végére kijött, azt fogjuk megvenni. Na jó, de akkor térjünk vissza a lényeghez, mert most nem tudom, hogy jön ide a szülinap. Na, van most egy Labubu, amit most egy szekrényben fogok elrejteni. Nézzük meg, hogy mozog-e. Csak azt nem tudom, hogy hova rejtsük. Szerintem rejtsük mondjuk ide, vagy valami, nem tudom. Hát az a baj, hogy tudjátok mit, lerakjuk ide a földre, és majd megnézzük. Na, jól rejtettük a földre, addig megnézem a műsoromat, mindjárt visszatérek. Fú, de para ez a film, nagyon para. Na. Ez eléggé durva. Hát jobb inkább meg sem nézem. Most akkor meg fogjuk nézni, addig is megnézzük ezeket a mindenfélét. Akkor jó éjszakát nektek! Most nem bírok aludni, nagyon félek. Hú, de félek. Ezt hallottátok? Ez mi volt? Ezt is hallottátok, ez biztos. Nézzük meg. Ez komoly, ezt nézzétek meg. Ezt nézzétek. Ott a Labubu, mit a Labubu? De én úgy raktam,
hogy ide beraktam, így raktam be, és most így találtam, ilyen para szemeivel. Jó, hát ez nagyon durva volt. Én vissza is megyek aludni, és kivárom a reggelt. Jó éjszakát! Sziasztok! Mi a... Mit keres ez itt? Én mellém raktam. De nem a fejem mellé. Mi történik itt?